Ez az a kereszt, aminek a felújítási munkálatai egy pályázatnak köszönhetően nem régen elkezdődtek. A rekonstrukcióhoz a Mözsi Német Nemzetiségű Klub egy pályázaton nyert forrást. A munkának már tavaly nekiálltak volna, a koronavírus járvány miatt viszont a mészkő nem érkezett meg időben. A Mözsi Német Nemzetiségű Klub nyert egy pályázatot, amit ennek a keresztnek a felújítására nyújtottunk be. Ezt a pályázatot a miniszterelnökség egyházi és nemzetiségi kapcsolatokért felelős államtitkársága írta ki, mégpedig olyan címszóval, hogy a nemzetiségi kulturális kezdeményezése 2020 évi költségvetésig támogatása céljából. A keresztet 1855-ben állították, és a tolnai hívek körmenettel zarándokolnak oda minden évben húsvét hétfőn. Ezt a hagyományt Ravasz Csaba tolnai plébános viszi tovább a mai napig. Ez a kereszt, ez ugye ennek az állaga évről évre romlott, és akkor határoztuk mi el, amikor ez a pályázat megjelent, hogy na most akkor itt lesz az alkalom, hogy pályázattal, és ha kell, akkor esetleg még kipótolva ezt a keresztet felújítatjuk. És most ott tartunk, hogy zajlik a felújításnak a folyamata. A kereszt helyreállítására összesen több mint 1 millió forintot kapott a Mözsi civil szervezet. A munka előreláthatólag június végére készül el.